Hatalmas szeretettel üdvözöllek az anyai ág férfi felmenőinek tisztítása meditációmban, amelyben 12 generációra visszamenőleg fogjuk segíteni az őseinket. Ha a folyamat végén úgy érzed, hogy a meditáció sikeresen hozzáadott a te életedhez, akkor ne felejts el feliratkozni, hogy ne maradj le további tartalmakról. Nyomj egy lájkot, ezzel is segítve a munkásságomat, illetve oszd meg bátran szeretteiddel, ismerőseiddel ezt a tartalmat. Hálásan köszönöm neked. Helyezkedj el kényelmesen, hunyd le a szemed, vegyél egy mély lélegzetet az orrodon be, a szádon pedig fújt ki. Lazulj el, és érkezz meg a mostba. Képzeld el, hogy a mindenségből megérkezik egy aranyszínű fénysugár. A fejed tetején belép a fizikai testedbe. Áramolni kezd szép lassan lefelé, és bekapcsolódik a szívedbe. Elkezd feltölteni téged, emeli a rezgésed, megkezdi a gyógyítást és a tisztítást. Gondolatban zárd le magad körül a teret. Ez lehet bármilyen számodra kedves alakzat. Elképzelheted magad egy gömbben, vagy egy piramisban, vagy akár oszlopokat is emelhetsz magad köré. Ezzel létrehozod a saját munkaterületedet. Ebben a munkaterületben biztonságban vagy, és védelmezve vagy. Itt csak a te energiád fog dolgozni. És most ez az aranyszínű fénysugár elindul a szívedből lefelé. Szép lassan áramlik, és közben elkezdi megtisztítani az alsó energiaközpontjaidat. Keresztül halad a lábaidon, és a talpadon keresztül kilép a fizikai testedből. Tovább áramlik, és bekapcsolódik az új föld kristálymagjába. Érezd, ahogy itt erősen megkapaszkodsz. Ez az a földmag, ahol a 100%-os szeretet, a feltétel nélküli elfogadás és szeretet stabilitása fog téged megtartani. És most innen elindul a fénysáv felfelé. A talp csakráidon keresztül újra belép a fizikai testedbe, és a lábaidon keresztül áramlik tovább. Megtisztítja a gyökércsakrádat,
a szakrális csakrádat, a napvonat csakrádat, a szív csakrádat, a torok csakrádat, a homlok csakrádat, majd a fejed tetején elhagyja a fizikai testedet, és a korona csakrádat kezdi tisztítani. Majd elhagyva a korona csakrádat, áramlik tovább a mindenségbe, és azon is túl. És bekapcsolódik egy pontba, amelyet úgy hívunk, hogy a forrás. A forrásból fakad minden. Az élet, a létezés, a szeretet, és ezek a kristálytiszta energiák áramolnak lefelé a megtisztított energia központjaidon keresztül, és leföldelődnek az új föld kristálymagjába. Érezd, ahogy ez az éltető energia rajtad keresztül áramlik. Közben minden égi, segítő és a legmagasabb szintű energia, ami a folyamatot tudja támogatni, itt és most megérkezik hozzánk. És ha készen állsz, lásd, ahogy körülötted egy buborék formálódik ki. Ez a buborék védelmez téged, és segít abban, hogy eljuss egy égi szférába. Lásd a színét, nyugodtan érj hozzá, érezd az illatát, és érezd azt, hogy itt, ebben a térben 100%-osan biztonságban vagy. És ez a buborék most elindul veled felfelé. A tér, ahová megérkezel, az újjászületés egy tere. Lépj be ide! Itt minden kristálytiszta, hófehér, csendes, nyugodt és harmonikus. Csak te vagy itt. És ahogy itt állsz, elmondod azt, hogy miért vagy ma itt. Drága őseim, visszamenőleg 12 generációra kérem az anyai ágam férfi felmenőinek a jelenlétét. Érkezzetek meg, hogy itt és most gyógyulni tudjunk. És csak engedd meg, hogy megérkezzenek,
Csak figyeld, ahogy nagyjából 1020 férfi érkezik meg. Lehet, hogy időrendi sorrendben érkeznek meg, de az is előfordulhat, hogy véletlenszerűen érkeznek. Lehet, hogy látod az arcukat, a testüket, esetleg a ruházatukat is. De teljesen rendben van, hogyha csak az energiájukat érzékeled, esetleg fényekben, foltokban, színekben látod megjelenni őket. Lehet, hogy érzel illatokat, hallasz hangokat, és csak figyeld, hogy az összes férfi felmenőd anyai ágról megjelenik. És most ismételd utánam azt, hogy miért is érkeztél most ide. Drága őseim, drága apáim, ősapáim, azért vagyok most itt, hogy bocsánatot kérjek, és megbocsássak mindannyiótoknak. A tartozásaimat visszaadom nektek, és kérlek benneteket, hogy megtisztítva, meggyógyítva adjátok vissza az én tartozásaimat is. Tudom, hogy nem ismertük egymást, de valahol mélyen legbelül nagyon is jól ismerjük egymást. Azért vagyok most itt, hogy segítsük és gyógyítsuk egymást. A részeim vagytok, és azáltal, hogy én a gyógyulás útjára léptem, azt a megtisztelő és elismerő feladatot kaptam, hogy benneteket is segítselek a gyógyulás útján. Tudom, hogy nagyon sok nehézségen mentetek keresztül, hogy sok mindent kellett elviselnetek, megélnetek, megtapasztalnotok. Tudom, hogy a legtöbbször nehézségeket éltetek meg, és hogy nagyon sok mindenről mondtatok le a túlélés érdekében. Úgy, hogy ezt soha senki nem ismerte el nektek. Úgy, hogy soha senki nem mondta azt, hogy köszönöm. Én most elmondom nektek, hogy hálás vagyok mindenért, amit megtettetek értem és magatokért. Ha ti nem éltetek volna túl, akkor én most nem lennék itt. És ti minden egyes lemondásotokért, tettetekért megérdemlitek azt, hogy a sebeitek begyógyuljanak. Megérdemlitek azt, hogy valaki megértsen titeket, és hogy a terheket, amiket életeken át magatokkal cipeltetek, letegyétek végre. Sokan közületek részesei voltatok fegyveres konfliktusoknak. Sokan közületek tudjátok azt, hogy milyen egy olyan eszközt a kezetekben tartani, amely képes egy emberi életet kioltani. Akaratotok ellenére.
parancsszóra. Sokan közületek tudjátok azt, hogy milyen az, amikor akaratotokon kívül elszakítanak benneteket a családotoktól. Egészen fiatalon. A feleségeitektől, akiket még alig ismertek. A gyerekeitektől, akikkel alig volt időtök együtt lenni. És sokan közületek tudjátok azt is, hogy milyen, amikor egy társatok, egy barátotok előttetek veszti el az életét. És vannak köztetek, akik tudják, hogy milyen egy háborúban elveszteni az életét. Sokan közületek ismeritek a mély szegénységet, a lemondást és az éhűséget. Felelősségteljes családfőként, édesapaként sokan végig kellett, hogy nézzétek azt, ahogyan a családotok éhezik. Megéltétek a tehetetlenség érzését, hogy adnál, de nincs miből. Vannak köztetek olyanok is, akik tudjátok, hogy mit jelent egy járvány. Hogy milyen pusztítást tud végezni rövid idő alatt. Tudom, hogy nagyon nehéz lehetett alávetni magatokat földesuraknak, és megélni az elnyomást a társadalom piramisának legalján. Hogy milyen lemondani a szabadságotokról. A legtöbben közületek keményen dolgoztak. Kemény fizikai munkát végeztetek. És sokan vagytok, akik korán mentetek el. Lemondtatok a saját szabadságotokról, mert a társadalom azt várta el tőletek, hogy legyen házatok, telketek, családotok. Pedig közületek voltak sokan, akik szerettek volna tanulni, de sok esetben erre sem volt meg a megfelelő lehetőség. Megéltétek a gazdasági bizonytalanságot, és volt, hogy új rendszerekhez kellett alkalmazkodnotok. Nektek férfiaknak erősnek kellett lennetek, harcosnak, aki dolgozik, keményen dolgozik, és eltartja a családját. Aztán, minthogyha remény érkezett volna az életetekbe, a földekről gyárakba kerültetek. Embertelen munkakörülményeket éltetek meg. Éjt nappallá téve dolgoztatok, hogy legyen miből adni. És ez sok esetben azzal járt, hogy minimálisan láttátok a családjaitokat. Elszakadtatok a családtól, mert érzelmi távolság alakult ki köztetek. Úgy éreztétek, hogy már nem is férfiak vagytok, hanem gépek, akik kiszolgálják a gazdaságot és a hatalmat.
mindezt elnyomás alatt, és a szabadság teljes megfosztásával. De nektek hősnek kellett lennetek, keménynek, és kénytelenek voltatok elfojtani az érzéseiteket. A rendszer megtanította nektek a fegyelmet, és elvárta tőletek, hogy az államhoz legyetek lojálisak. Máskülönben azt is elveszik, amitek még van. A túlélésnek rengeteg módját tapasztaltátok meg, és ezzel együtt átéltétek a halálfélelmet is. A fizikai sebeken kívül megszámlálhatatlan lelki sebeitek vannak. Sokan közületek, amikor hazaértetek a frontról, teljesen elszigetelődtetek érzelmileg. Aztán jött a megaláztatás érzése. Megtapasztaltátok, milyen a munkanélküliség állapota. Amikor tennéd, de nem tudod. Amikor dolgoznál, de nincs mit. Amikor valaki vagy valakik megmondják, hogy nem teheted. Ez teljes megaláztatással és tehetetlenséggel járt. És ez számtalan konfliktust eredményezett. Érzelmileg teljesen kimerültetek. A múltról és az abban történt eseményekről hallgattatok. Szégyeltétek, és úgy éreztétek, hogyha beszélnétek, sebeket tépnétek fel. Ez teljesen érthető. És ez az érzelmi elszigetelődés családok szétszakadásához vezetett. Magányhoz és egyedülléthez vezetett. És ebből rengeteg kompenzáció született. Sokan közületek oldottátok a bánatotokat alkoholba, különböző függőségekben. Ezzel is próbáltok kompenzálni azt, hogy belül csendes traumát és sebeket hordoztok. De ekkor a társadalom azt erősítette bennetek, hogy gyengének lenni szégyen. Ezért a különböző függőségekkel erősnek tudtátok mutatni magatokat. Aztán, ahogy alakult a társadalom, tőletek férfiaktól egyre inkább azt várta el, hogy teljesítsetek, hogy hajszoljátok a sikert, a hírnevet és a státuszt. Elhitette veletek a rendszer, hogy nektek lennetek kell valakinek. Teljesen érthető, hogy kimerültetek, hogy érzelmileg magányosak vagytok, és hogy bizonytalanok vagytok a kapcsolódásaitokban. Teljesen érthető az, hogy háttérbe szorult az apai szerepetek. De tudjátok mit? Én ezt látom. Én ezt érzem. És ezért vagyok itt.
mint az egyik sérült gyermek, aki nem félek kimondani, és nem félek gyengének lenni. Nem félek feltépni a sebeket, és nem félek meggyógyulni. Ez nem a ti hibátok. Ti minden tőletek telhetőt megtettetek, hogy túléljetek. És ennek megvolt az ára. De most minden megváltozik. Ilyen küzdelmek és nehézségek ellenére is itt vagyok. Látjátok. Azért, mert nektek sikerült túlélni. Azért, mert ti feláldoztátok az egész életeteket. Tudjátok, drága őseim, azért vagyok itt, mert ezt a ciklust meg szeretném törni. Ezt a kört le szeretném zárni, és egy új fejezetet nyitni. Generációkon keresztül ez történt veletek, velünk. De bennem van egy vágy, hogy teljes életet élhessek. Hogy boldog és szabad lehessek. Úgy, ahogy vagyok. Megfelelések és lemondások nélkül. Persze kompromisszummal. És tudom, hogy ez lehetséges. És ti is tudjátok, hogy ennek a körnek vége, és egy új ciklus indul. Ahol férfi és nő lelki társakként képesek megtalálni egymást. Egymásra hangolódva, egymást támogatva, egymást erősítve és emelve élnek együtt. Ahol nem az van előtérben, hogy ki kicsoda, milyen státusszal, és hogy mit tett le az asztalra, hanem az az elsődleges, hogy egészségben, szeretetben és harmóniában alkossanak egy egészet. Kérlek benneteket, kik az édesanyám ágáról férfi felmenőim vagytok. Itt és most minden sérelmet, fájdalmat tegyetek ki. Itt, ebben a térben. Már nem kell tovább magatokkal cipelnetek. Hagyjátok, hogy lekerüljön a szívetekről és a vállatokról, hogy ne húzzon és nyomasszon tovább. Minden fájdalmat, sérülést, dühöt, haragot, szomorúságot, csalódottságot, bűntudatot, nyomasztó emléket, gondolatot és érzést tegyetek le, kérlek. És végre érezzétek, éljétek meg a felszabadultságot, a könnyedséget és a szabadságot. És ahogy ezek a terhek lekerülnek az őseidről, egy aranyszínű fény elindul a te szívedből, és az ő szíveiket
mindenki szívét összeköti. És amikor körbeér, újra bekapcsolódik a te szívedbe. Így a benned lévő tiszta szándék, tisztaság és szeretet átjárja őket, és ez visszahat. Ezáltal múlt és jelen megtisztul. És most még egyszer utoljára figyeld meg őket, nézd mélyen a szemükbe, érezd őket, és mondd el nekik azt, hogy hálásan köszönöd az ő életüket, hogy fontosak neked, hogy nagyon büszke vagy rájuk, és hogy nagyon szereted őket. Hálásan köszönjük, hogy ez a tér létrejött. Hálásan köszönjük a férfi felmenőink anyai ágon megnyilvánulásait, hogy segítettek ennek a körnek a lezárásában, saját maguk felszabadításában, és egy új kezdet elindításában. És ha készen állsz, búcsúzz el az őseidtől, és indulj el a buborékod felé. Lépj be a buborékba, amelyben biztonságban és védve vagy. És ez a buborék elkezd veled szép lassan visszatérni ide a fizikai síkra. Itt és most a folyamat átíródik szellemről lélekre, lélekről fizikai testre. Itt és most a folyamat átíródik szellemről lélekre, lélekről fizikai testre. Itt és most a folyamat átíródik szellemről lélekre, lélekről fizikai testre. Íródik, íródik, íródik. Íródik, íródik, íródik. És ha úgy érzed, készen állsz, kinyithatod a szemed. Először a végtagjaidat mozgasd meg. Szépen, lassan, finom mozdulatokat tegyél. Ha úgy érzed, hogy még jó lesne behunni a szemed, tedd meg egészen addig, ameddig úgy érzed, hogy készen nem állsz újra kinyitni a szemed. Köszönöm, hogy velem tartottál. Kedves egészségedre!